Tavaszi legnehezebb hazai győzelmét aratta a Kisvárda, amely a 17. percben az Olá Gergő által kiharcolt Rajci Péter révén értékesített 11-esből szerzett vezetést. A gól után is maradt a hazai fölény, de a 41. percben teljesen váratlanul egyenlített a vendégcsapat. Egy kisvárdai szöglet után indított kontratámadás végén a labda végül Ivancsics Alex kapus hátáról pattant a saját kapujába. A második félidő nyílt futballt hozott, a győztes gólt a 86. percben szerezte meg a Gosztonyi Andrást sérülés miatt nélkülöző házigazda, amelyből a csereként beállt Horváth Zoltán kotorta a hálóba a labdát Rajci remek átadása után. Készültünk a Dorogra, héten volt időnk természetesen, illetve elmondtam azt is, hogy a Dorog nagyon sokat fejlődött az utóbbi időben. Ezzel a 3-4-3-as felállással a középpályukat meg tudják szállni, nagyon közel vannak a belső védők egymáshoz, nehéz megtalálni a réseket, és hátul is nehéz felépíteni a játékot. Ennek ellenére az első fél időben ragyogóan játszottunk, nagyon sokszor kerültünk mögéjük, nagyon sok helyzetünk volt. Amilyen könnyen jöttek, olyan könnyen adtuk is oda az ellenfélnek, és hát ez meg is bosszulta magát, kiegyenlítettek. Ez érzékenyen érintett minket, ezt követően pedig a cseréinknek köszönhetően stabilizáltuk a játékot, sokkal veszélyesebbek lettünk, még azok, akik fáradtabbak voltak, azok is mozgósították az erőtartalékaikat, és azért sikerült hazai pályán végre már úgy nyerni, hogy beszorítottuk az ellenfelet, jöttek a lehetőségek, és idő kérdése volt, hogy egyet azért be fogunk találni. A vendég Dorog igazolta jó hírét, az újonc csapat játékán már érződött az a felszabadultság, amit a biztos bennmaradás tudata okozott. Köszönöm, az elején nagyon rángít az ellenfél, és be is ragadtunk egy kicsit, hogy nem tudom, nem voltunk úgy fölpörögve kellően, nem voltunk úgy benne a meccsbe. Aztán azt el kell ismerni tényleg, hogy ott azért nagyon sok helyzetet dolgoztak ki a hazaiak ellenünk. Néha szerencse is velünk volt. Hál' Isten utána sikerült azt az időszakot túlélnünk, de utána sikerült még a fél időben kiegyenlítenünk, fél időben rendeztük a sorainkat, fölpörgött a csapat a másik fél időben, meg úgy gondolom, hogy egy kiki meccset játszottunk a hazaiak ellen. A mezőny legjobbjának egyértelműen a rutinos Rajci Péter bizonyult, aki értékesítette a 11-est a győztes gólnál, mértani pontosságú gólpaszt adott, és a mezőny munkából is alaposan kivette a részét. Hála Isten, a heti felkészülésem jól sikerült. A Nyíregyháza ellen, amikor beálltam, még volt egy kisebb sérülésem, szerencsére azt túlvészeltem, és 100%-osan tudtam edzeni héten. Ennek köszönhetően jól tudtam teljesíteni ma, de úgy gondolom, hogy a csapat teljesítménye kiemelendő, hiszen együtt értük el ezt a sikert. A 35. forduló további eredményei a következők. Kozár Mislány Budaörs 0-6, Soroksár Balmazújváros 1-1, Békés Csaba Siófok 3-0, Szeol SC Moson-Magyaróvár 1-1, Cigán Zalaegerszeg 2-4, Szolnok Cegléd 1-1, Puskás Akadémia Szeged 2011 0-0, Sopron Nyíregyháza Spartakusz 2-1 és Csákvár Vác 1-0. Három fordulóval a befejezés előtt a tabellát a 73 pontos Puskás Akadémia vezeti, megelőzve a 65 pontot gyűjtött Kisvárdát. Harmadik a Balmazújváros 64, negyedik az egy meccsel kevesebbet játszó a szerdán hazai pályán a Szeged 2011 ellenpótló Soroksár, megyénk másik csapata a Nyíregyháza Spartakusz 45 ponttal a 13. helyen áll.